13 magyar ajkú elsős kisdiák kapta meg a Magyar Nemzeti Tanács beiskolázási tanszercsomagját, és a Rákóczi Szövetség jóvoltából az iskolatáskát Torontálvásárhelyen. A csomagokat augusztus 27-én a helyi művelődési otthon kis termében adták át. A támogatást Magyarország kormányának támogatásával és a Rákóczi Szövetség közreműködésével kapták készhez a gyerekek. Az eseményen jelen volt Jarasz Anikó, a Magyar Nemzeti Tanács Végrehajtó Bizottságának elnöke, Csáki Csongor, a Rákóczi Szövetség elnöke, Petrovai László, a Rákóczi Szövetség magyar iskola kezdési programokért felelős igazgatója, továbbá Vidrács Krisztina, a Torontálvásárhelyi iskola igazgatója. Csáki Csongor, a Rákóczi Szövetség elnöke is köszöntötte a diákokat, és kihangsúlyozta, fontos az, hogy a gyerekek és a szülők érezzék és tudják, a Rákóczi Szövetség a járványhelyzetben sem feledkezik meg a határon túli magyarságról. Sajnos a járványhelyzet nem ért véget, és egy rendkívüli tanév után, és azt gondolom, hogy egy nagyon sok bizonytalansággal teli tanév előtt állunk, nem csak itt Vajdaságban, hanem gyakorlatilag az egész világban. És ez igaz az egész kárpát-medencei magyarságra is, amikor nem tudjuk, hogy az iskolák pontosan hogyan indulnak el ez a tanév, milyen fordulatokat hozhat. Azt is látjuk, hogy július eleje óta a magyar határ le van zárva, Szerbia, Románia, illetve Ukrajna Kárpátalja előtt. Mi nem szeretnénk a Rákóczi Szövetség részéről ebben a helyzetben sem azt éreztetni a vajdasági magyar közösséggel, hogy az anyaországi társadalom figyelme ebben az időszakban megszűnik. Mi szeretnénk, ha azt éreznék az emberek, a szülők ebben a helyzetben is, hogy az anyaországnak igenis fontos az, hogy mi történik az itt érő magyarsággal, és különösen azoknak a kis lányoknak, kisfiúknak szeretnénk most gratulálni, az ő szüleiknek az elismerésünket kifejezni, akik tavasszal meghozták azt a nagyon helyes és bölcs döntést, hogy a gyermeküknek magyar iskolát választottak, és igazából ezt a döntést szeretnénk mi most megköszönni, és a nagyra becsülésünket kifejezni a családoknak, és abban bátorítani őket, hogy ez a döntés nem csak a közösség, hanem az egyén a gyermekük szempontjából is a lehető leghelyesebb döntés volt, amit tavasszal ők meghoztak. A tanévkezdéskor sok a kiadás. Györfi Tünde, 3 gyermekes anyuka. A csomag nagy segítségnek számít a családnak. Hát nagyon sokat jelent a segítség, különösen olyan családokban, ahol több a gyermek. És hogy most az elsősöknek is, mivel a könyvek is elég nagy kiadás, ezért az iskolatáska, pontosan ugye nem tudjuk, hogy mi, de kaptak tanfelszerelést is a gyerekeink, és ez igazán nagy segítség minden egyes családnak, függetlenül attól, hogy hány gyerek van. Horti Aranka családanya számára is a Magyar Nemzeti Tanács ajándéka mindenképp könnyít a családi költségvetésen, és nagyon fontos, hogy a gyerekek az anyanyelvükön tanuljanak. A mai nap nagy nap az elsősöknek, ugyanis elkapták az első iskolatáskát. Már várták ezt a napot? Igen, nagyon várták. Bár is az én fiam, nagyon várták, meg nagyon is várja az iskolát. Még mindig úgy van, hogy nagy várja. Na most majd meglássuk, amikor elindul, hogy hát, hogy fog neki tetszeni. Tehát várja. Ön fontosnak tartja, hogy a gyermeke magyar nyelven, anyanyelvén tanuljon? Igen, igen. Fontosnak tartom azért, mert én is, meg az én családom is, szóval a sapárom is ugyanúgy magyar nyelven járt, és akkor én úgy gondolom, hogy fontos a magyarságot tartani. Vidrács Krisztina, a Torontálvásárhelyi Mósa Piádi általános iskola igazgatónője örömét fejezte ki, hiszen az idei tanévben több magyar elsős van, mint tavaly. Nagyon nagy öröm számunkra az is, hogy idén 13 elsős iratkozott be iskolánkba. Ez azt jelenti, hogy majdnem 50%-kal nagyobb a létszám a 2020-21-es tanévben, mint tavaly, amikor 7 elsősünk volt. És ez mindig ugye nagy örömmel tölti el az iskolát, a munkásokat, a tanárokat, hogy növekszik a szám, és így mindjárt nagyobb a létszám, és hát
nagy boldogság, amikor többen vannak az iskolában. A rendezvényen Jerasz Anikó, a Magyar Nemzeti Tanács Végrehajtó Bizottságának elnöke meleg szavakkal köszöntötte az iskolába készülő nebulókat. A Rákóczi Szövetség együttműködve a Magyar Nemzeti Tanáccsal mindig közösen ajándékozzák meg a legkisebbeket. A napokban mintegy 1360 elsős fogja átvenni ezeket az értékes ajándékokat, amelyeket a Budapesti Rákóczi Szövetség és a Magyar Kormány, a Nemzetpolitikai Államtitkárság, valamint a Bethlen Gábor Alap jóvoltából tudunk biztosítani és a gyermekeknek átadni. A Budapesti Rákóczi Szövetség iskolaválasztási programja és a Magyar Nemzeti Tanács VACKOR programja nagyon szépen kiegészítik egymást, és valójában egymásra épülnek, hiszen a VACKOR program keretein belül beiskolázási csomagokat tudunk a kis elsősöknek biztosítani, míg az iskolaválasztási program keretein belül pedig iskolatáskát kapnak a kis elsősök, már megkapták ezen program keretein belül a népmesés könyvet valamikor az év végén, az előző év végén, és meg fogják kapni az ősz folyamán a Rákóczi Szövetség ösztöndíját is, amely mintegy 10 000 forint értéket fog kitenni. Nagyon hálásak vagyunk, hogy a szülők a szorványban a magyar nyelvű, az anyanyelvű oktatást választják gyermekeiknek. Kulcsfontosságú ez, hogy a gyermekek az anyanyelvükön tanulnak, hogy ezáltal a magyar közösséget erősítik. Az anyanyelv az, amely egy biztos alapot ad, és amelyre a későbbiek során a gyermekek építkezni tudnak, és a legjobban a tudást az anyanyelvükön tudják elsajátítani. Az elsősök már várják az iskola kezdést. Antónia, hamarosan kezdődik az iskola. Várod már, hogy elsős legyél? Igen. Mit vársz a legjobban? Betűket. Kicsit könnyű. Ma elkaptátok az iskolatáskákat. Mit fogsz bepakolni a táskába? Könyvek, tortartó, a füzet. Gondolt, könnyű lesz az iskola? Kicsit könnyű. Ma elkaptátok az iskolatáskákat. Mit fogsz bepakolni a táskába? Tortartó, könyvet. Szerúzza is lesz, könyv. Nehéz lesz az iskolatáska? Igen. A harmadik osztályos diákok énekekkel köszöntötték a Vidám csapat tagjait, akik szeptember 1-én lépik át a Tudásházának küszöbét. Iskolás.